Mackó úr meg Ordaskoma egyszer régen együtt indultak el ennivalót keresni. Amint mennek, mendegélnek, egyszer csak édes illat csapja meg Mackó úr a morlát. Egy fa odvában elvadult méhek gyűjtötték a gyönyörű lépes mézet. Természetesen azért, hogy az ő életét édesítsék meg vele. Mackó uramnak azonban lehetett már egy némely keserű tapasztalása a méhek gonosz természetéről. Törni kezdte a fejét, hogyan férjen baj nélkül a mézhez. Ho-ho, gondolta magában. Itt van az én derék ordas barátom. Szelíd, kedves kis állat, a légynek se vét, de ész dolgában nem áldotta meg túlságosan az Úristen. Kikapartatom én azzal a tüzes gesztenyét, akarom mondani, az édes mézet. Azzal a méznél is édesebb mosolygással fordult Ordaskomához. No, koma, akarsz-e belenézni a tündérek útjába? A tündérek útjába, morogta a koma. Hát az micsoda? Te még azt sem tudod, mi a tündérek útja? Látszik, hogy nem jártál annyi híres neves iskolába, mint én. Hát tudd meg, hogy aki a tündérek útjába belenéz, azt látja benne, ami szemének, szívének a legkedvesebb. Például egy gyönge húsú idei bárányt, kiáltotta felvillanó szemmel a koma. Azt hajba hagyta helybe Mackó uram. Nolán, mégis csak megértettél, nem vagy te olyan ostoba, ami ennek látszol. No, morogta a farkas. De hát mit ér, ha csak látom azt a bárányt? Azt éri, hogyha kimondod azt a varázsigét, hogy azt mondja, burgu, targa, farka, kargas, akkor egyszerűen kiugrik a kútból a bárány. Ugyan bizony, kiugrik az. De hát hol van az a kút? Akár hiszed, akár nem, ennek a fának az odvába kell bedugni a fejedet, a fa tövében van elrejtve a kút. Vigyáznak ám a tündérek, hogy akárki meg ne találja. No, faudúban én nem láttam még kutat. Hát most megláthatod, ha van merszed. Mit, ha van merszem? Nem félek én semmitől a világon. Hogy is van az a varázs, igen? Soká tartott, míg a medve bele tudta verni Ordaskoma vastag koponyájába, hogy burgu targa farka kargas. De olyan erősen vágyakozott Ordaskoma gyönge húsú idei bárányra, hogy mégiscsak megtanulta valahogy. Azzal bedugta a fejét a faodvába. Mackó uram meg szép csöndesen elbújt egy bokorba, és mosolyogva várta, hogy mi következik most. Hely, uram, Istenem, mi következett? Amint Ordaskoma bedugta a fejét, ezer méh bojdult fel egyszerre, nekiestek, ahol érték, 100 hullánk fúródott belé. Kikapta a fejét, neki iramodott, egyszerre azt üvöltötte futás közben. Burgu targa farka kargas. A méhraj utána egyetlen egy sem maradt az odúban. Mackó uram elégedetten mosolygott, nyugodtan odalépett a fához, azt morogva magában. Ravasz kavar medvergeg. Azzal kiszedte a tündérek útjából az édes, illatos lépesmézet, és minden cseppig megette.